sokszor hajlamosak vagyunk felmenteni magunkat, hogy jaj, hát az én párom nem alkoholista, hát nem vagyok benne egy kodependens viszonyban. Pedig valójában a társfüggőség az sokkal, ahogy ugye a bevezetőben is mondtam, sokkal egyszerűbb, árnyaltabb dolgokban is meg tud jelenni, hogyha egy kicsit így kitekintünk azokból a függőségi kategóriákból, amiket te is mondtál. Azt gondolom, hogy például az is lehet egy társfüggő viselkedésmód, működésmód, ami nem klinikai, de attól még az, hogy mondjuk a másiknak van egy elakadása bármivel kapcsolatosan, egy normatív krízissel kapcsolatosan, hogy mondjuk nem tudom, nem tud munkát találni, vagy mondjuk akár nehezen köteleződik el abban a párkapcsolatban. Ugye ez valamiféle pszichológiai elakadás, és a másik ebben a nehézségében kodependens módon kötődik hozzá, megpróbálja megoldani a másik helyett azt az adott problémát, vagy éppen azzal, hogy mindig elnézi neki a dolgot, mindig megbocsát, hogy mindig megoldja helyette a dolgokat, azzal teremt egy kodependens működést.